Sziasztok! Ma megnézzük, hogy ideális esetben milyen autót engedhetsz meg magadnak most ahhoz, hogy a vásárlása és a fenntartása ne okozzon neked pénzügyi hátrányt. A mostot hangsúlyoznám, elvégre, ha jól gazdálkodsz, ezáltal nem a bank nyer rajtad, és nem húz a mélybe a saját autód. Ennél fogva néhány év alatt összegyűjthetsz magadnak akár egy jobb vagy újabb autót. A lehető legkönnyebb opció, ha készpénzben kifizeted az egészet. Ez viszont sokaknak egyáltalán nem életszerű, adott esetben meg sem valósítható, vagy általában cégek esetében a hitel nélküli 100%-os saját finanszírozás nem is biztos, hogy a legolcsóbb megoldás. Éppen ezért megnézzük azt is, hogy autóhitel esetében milyen keretek között célszerű gondolkodnod. Az ember szeret szép autóval járni, amivel nincs is gond. A probléma ott kezdődik, amikor a marketing erősebb a pénzügyi terveknél. Mit üzennek a reklámok? Szeretnél egy ilyen autót? Ne bonyolíts túl, vedd meg! Nyilván megveheted, de ha ezt megfelelő átgondolás nélkül teszed, akkor garantálod, hogy nem is olyan sokára cseréled egy ehhez hasonlóra. Ez a gyakorlatban úgy néz ki, hogy az egyetlen dolog, amit az átlagvásárló néz, hogy mennyi hitelt hagy neki jóvá a bank a jövedelmére, és ehhez keres valamilyen hitelterméket. Az átlagügyfélnek jellemzően 5-6 évre kínálnak fel autóhitelt, ám ha ennek a törlesztője nem fér bele a keretbe, akkor az átlagügyfél nem olcsóbb autót néz magának, hanem nyújt a futamidőn. Ezzel névlegesen csökkenti a törlesztő részletet, ami által már valószínűleg jóvá fogja neki hagyni a bank az igénylést. De valójában még drágábban jutott ahhoz az autóhoz, amit már így sem tudott magának megengedni. Tudd, hogy ha a bank által megengedett és jóváhagyható maximumot veszed igénybe, akkor valójában túlvállaltad magad. És ez még csak a vételár, a fenntartásról csak ezután lesz szó. Egy gépjármű valószínűleg a második legdrágább vásárlásod lesz közvetlenül a házad után, úgyhogy nem árt, hogyha előre megtervezed a kiadásaidat és a fenntartását annak érdekében, hogy tartósan is megengedhess magadnak. Ahhoz, hogy megtervezd a saját fizetésedhez mérten is fenntartható autóvásárlását, 2 iskola létezik. Úgy vélem nincs jobb vagy rosszabb, csak kissé eltérő, így mind a kettőnek van létjogosultsága, és akár mind a kettővel kiszámolhatod, hogy teljes legyen az összhang. Az első az 50-30-20-as szabályt alkalmazza, és a teljes költségvetésedet nézi. 50% a szükséglet, úgy mint élelem, lakás, biztosítások, közlekedés és ezen belül az autó. 30% saját magadra, azaz vásárlások, képzések, hobbi, nyaralás, stb. A 20% pedig a hosszú távú megtakarítás, például nyugdíjcélra. Ekkor a te saját elkölthető bevételed 50%-ába kell beleférnie nem csak az autó fenntartásának, hanem minden egyéb létszükségletnek is. A bevétel itt a ténylegesen elkölthető bevételed, akár egyéni, akár családi szinten. Azaz, ami az adófizetés után megmarad. Elvére nem sok esetben hallasz arról, hogy az adóhivatal megengedné, hogy a járulékaidat ne fizess be, inkább vegyél belőle valami szépet. Ennek a módszernek az előnye, hogy az átfogó képet nézve szab neked konkrét kereteket. Ezt leginkább akkor fogod tudni használni, hogyha magánszemélyként veszel autót. Vállalkozóként inkább irányadó, elvégre egy vállalkozás pénzügyi tervezését le tudod erre a szintre is hozni, de általában ennél kissé összetettebb. Nézzünk egy egyszerű számítási példát rá. Tegyük fel, hogy családi szinten a jövedelmed havi 500 000 forint. Ekkor az 50% 250 000 forint lesz, azaz ennyiből kell az összes szükségletedet fedezned. Mondhatod, hogy ez az autóra kicsit sok, de ennyit járműre csak akkor költesz, hogyha az autóban laksz és egyáltalán nem eszed. Jogos a kérdés a részedről, hogy ezt az 50%-ot hogyan tudod tovább cizellálni. Nyilván saját belátásod szerint úgy súlyozod, ahogy éppen neked tetszik, irányadónak viszont nagyon jó támasz a következő meglátás. A tőlem okosabbak ezt egyszerűbben úgy fogalmazták meg, hogy amiből nem engedhetsz meg magadnak 5-öt, az számodra drága. Ennek alapján a 250 000 forintos keretből 50 000 forint lesz az, amit az autóval összefüggő kiadásokra fordíthatsz. A másik iskola a 20-4-10-es szabályt alkalmazza, amit vállalkozóként is könnyebben tudsz használni. Ennél a módszernél a számok a következőket jelentik. Az önerő legalább a vételár 20%-a, a hitel legfeljebb 4 év, a fenntartás pedig a jövedelmed legfeljebb 10%-a. A fenntartásban benne van minden, ami az autóval összefügg. A hiteltörlesztés, a biztosítás, az adó, az üzemanyag, a javítás és minden egyéb. Az önerőnél pedig ténylegesen a te pénzedről van szó, amit már korábban összegyűjtöttél.
Ennél a számításnál az nem játszik, hogyha a kereskedő azt mondja, hogy 20% önerő kell az autóhoz, te pedig ezt a 20%-ot mondjuk személyi kölcsönből fedezed. Nézzük meg ezt a szabályt egy kicsit lebontva. Kezdjük a maximum 4 éves hitellel. Az autóhitel technikailag nem más, mint egy célhoz kötött személyi kölcsön, amit az adott kereskedő vagy felkínál, vagy nem. Így nézzük most meg a standard személyi kölcsön kondícióival. Az A lehetőségnél az átlag ügyfél által választott utat mutatom be, azaz önerő nélkül 6 éves futamidőben gondolkodva. A B lehetőségnél pedig a 24/10-es szabály szerintit. A számításaimban pedig egy olyan bank ajánlatát vettem alapul, amely teljesen a középmezőnybe tartozik. Tegyük fel, hogy 5 milliós autót néztél ki magadnak. Ha ezt az egészet a bankkal finanszírozhatod, akkor nyilván 5 millió forint hitelre van szükséged. 6 éves futamidőnél ez neked havonta 92.101 forint lesz. És az 5 milliós autó ténylegesen 6.668.772 forintba kerül neked. A 24/10-es szabályt használva a 20%-os önerő 1 millió forintot jelent neked, így már csak 4 millió forintot kell felvenned. 4 éves futamidőnél ezt az összeget havi 101.047 forintért kapnád meg. Így összességében a banknak 4.880.256 forintot fizetsz vissza. Mit jelent ez a számodra? Mind a két hitelterhet jelent neked, és bár a törlesztő részlet szempontjából előnyösebbnek tűnik az első ajánlat, de ez neked közel 1.700.000 forint kiadást jelent, szemben a másik ajánlat 880.000-ével. Összesen a plusz 2 év alatt nagyjából 2-ször annyi kamatot fizetsz ki, és csak egy kicsivel jelent neked alacsonyabb havi terhet. Ekkor viszont a költségvetésedet a bank nem vizsgálja, csupán azt, hogy nagy valószínűséggel vissza tudod-e fizetni a hitelt. A fenti 5 milliós autó a két iskola kereteiben a mostani hitelkondíciókkal és jövedelmi szinttel valójában nem fér bele. Ehhez messze sokkal magasabb jövedelem kellene, hogy ne húzzon a mélybe a saját kocsid. Lehet, hogy ez számodra lesújtó, és érdekel, hogy milyen lehetőségeid vannak az autóhitelen kívül. Ez a rész leginkább azoknál a magánszemélyeknél lesz használható, akik az autót arra használnák, hogy A-ból B-be eljussanak. Tudom, fontos a szép megjelenés és a jó megjelenés, de adott esetben a kérdés az, hogy megéri-e neked finanszíroznod. B opcióként megteheted, hogy a 20%-os önerőből nézzél magadnak egy kicsike autót, ami lehet, hogy használt, de a jelenlegi árak mellett 1 millió forintból sem elképzelhetetlen, hogy egy egész jó állapotot fogsz ki. Azt az összeget, amire rábólintottál, és amúgy egy drágább autó hitelére fordítanál 4 évig, azt gondosan tedd félre magadnak. Most ne számoljunk hozamokat, meg kamatos kamatot, pusztán azt nézzük, hogy mit kapsz 4 év spórolásért. Mivel évente 1.212.000 forintot fizetnél törlesztésre, így a 4. év végére közel 5 millió forintot tettél félre, amiből ha ott és akkor fontosnak tartod, vehetsz magadnak egy hozzá jobban passzoló autót, ami a fenti szabályok szerint belefér a keretbe. Összefoglalásként térjünk vissza a két szabályra, és vessük össze, hogy miben tér el és miben hasonlít a kettő. Láthatod, hogy a két iskola nem zárja ki egymást, csupán más szemlélettel közelíti meg a dolgokat. Mind a kettőnél egységesen fontos, hogy jelenleg mennyi jövedelemből gazdálkodsz. Mind a két módszernél igaz az, hogy egy költségkeretet határoz meg. Épp ezért, hogy ha nem csak egy autód van, akkor az összes autódat vedd egy kalap alá, és egy közös költségkeretből gazdálkodj, ne pedig külön-külön. Így elkerülheted azt, hogy túlvállald magad. Az 50-30-20-as szabályt követő iskola az éppen aktuális folyókiadásaid felosztásából indul, és az összkép egyensúlya fontos. A 24/10-es szabály pedig figyelembe veszi ugyan az aktuális bevételeidet, de az önerő és a hitel meghatározásával az időbeliség a fontos, mivel a már meglévő megtakarításaidat és a jövőbeli terheidet is nézi. Végezetül nézzük meg, hogy ha vállalkozásod van, akkor hogyan számolj. Tegyük fel, hogy a te vállalkozásodban kiszállításhoz használod az adott járművet, így ez egy bevételtermelő eszköz. Csábító lehet, hogy az autóval megtermelt jövedelmet is számol bele, ezáltal magasabbra fog kijönni az alkalmazható százalékos arány. Ennél a kérdésnél a válaszom attól függ, hogy te magad mennyire vagy gyakorlott az adott területen. A teljesen új számodra az a terület, amelyiken az autót használnád, esetleg a vállalkozásodat is most indítod, és semmilyen releváns tapasztalattal nem rendelkezel, akkor ne számolj a későbbi bevétellel. Elvégre vagy sikerrel jársz, vagy nem.
tanulópénznek pedig így is lesz mit fizetned. Egy jármű költségeit pedig ki kell fizetni akkor is, hogyha a bevétel nem pont a kedved szerint alakul. Ha már rutinos vagy, csak éppen bővítenéd az autóparkot, akkor a döntésedet megkönnyíti, hogyha kiszámolod a bevétel várható növekedésével is, valamint kiszámolod B megoldásként a mostani, már jellemző szinten. Amolyan worst case szenárió számítással megtudod, hogy mennyire vállalsz plusz kockázatot.